Én történelem tanárként, amit látok a történelem oktatásban, nem a kommunizmus történelem oktatásában csupán, hanem a mostani, az elmúlt 20 év oktatásában is, az napi szintű hazárulás. Hadd mondjak mindenkinek egy példát, menjen haza mindenki, és nézze meg az 5-es, általánosiskolás 5-es történelem tankönyveket. Mondjuk a 10. századot érdemes felkutatni, ugye, hát ebben az időszakban, amit kalandozásoknak hív a történelemtudomány Magyarországon, remélem, hogy a túlvilágon egyszer elkapom a nyakát annak a történésznek, aki ezt a szót kitalálta, hogy kalandozások, mert ezek dicsőséges hadjáratok voltak. Hát ki volt az aberrált történész, aki úgy kelt föl reggel, hogy azt, hogy ezek legyenek kalandozások? Hát gondoljanak már bele, mit sugall ez a szó? Ez azt sugallja, hogy a mi őseink biztos reggel fölkeltek, levertek egy felest, és elmentek kalandozni. Mint valamilyen szeretetett társaság, 4 kézláb. Ezek dicsőséges hadjáratok voltak. Egész Európa tisztelt, retteget bennünket. Északra, keletre, délre, nyugatra, mindenfelé. Tele vagyunk győztes csatával. Csak hagyj emeljek a pozsonyi csata. A történelem legfontosabb, legdicsőbb csatáinak egyike, hanem a legdicsőbb. Amerikában a Katonai Akadémián állítólag tanítják. Nálunk nincs benne a könyvben, menjenek haza és nézzék meg, nincs benne a könyvben. 907-ben Árpád 3 napos ütközetben az Egyesült Európai Seregeket tönkreverte és megmentette Magyarországot. Tehát, hogy annak köszönhetjük, hogy most itt mi magyarokként beszélünk egymáshoz. Történelmük legfontosabb csata, és megnyertük, győztes csata. És tele vagyunk még ebből a korszakból győztes csatákkal. És mi van benne a történelem tankönyvben? A 2 vereségünk, a 2 szemvereségünk. Merseburg, Augsburg. Az Augsburgi még fekete betűs is. Tanuld meg, kis magyar kölyök. 10 éves leszel, vagy 10 éves vagy már, vesztes vagy. Az őseid is vesztesek voltak, és te is az vagy. És az is maradsz, és a gyerekeid is azok lesznek. Megtanítják szépen 5-es korában a magyar gyerekeknek. És aztán a következő évfolyamokon megtanítják, hogy nem csak vesztes, hanem bűnös is, meg kicsi is. Egy senki. Ezt tanítják. Holott a történelemnek mi volna a feladata? Minden országban az a feladata, hogy identitást adjon a gyerekeknek. És nekünk még hazudni sem kellene, mint a szlovákoknak, szegényeknek. Nekünk elegendő volna elmondani az igazságot. A magyar gyereknek úgy kellene kijönni a történelmről, hogy borsózik a háta, keze, lába, mindene, hogy ő magyar. Mert ilyen a történelmünk. Olyan történelmi kalandfilmeket kellene gyártani, ami az egész világon kasszasiker lenne. Én úgy képzelem, hogy mondjuk nem is akarok példákat adni, mert mindenkit föl lehetne sorolni. Nekünk nem kellene kitalálni fénykardokat, meg forgatókönyveket, meg galaxisokat. A magyar történelemnél jobb forgatókönyv nincs a Földön. Bocskairól, Rákócziról, Mátyásról, olyan filmeket lehet, hogy tényleg én úgy képzelem, hogy Amerikába vetítik, és akkor a 2 amerikai gyerek éppen ott lóg valahol az utcán, és hallják, hogy hát van valami film, itt a mozikba játsszák. Valami Bukarest, vagy nem is tudjuk, hogy miről szól. Menjünk már, nézzük már meg, mert a 73. percben ott van valami nagyon nagy csata, és ott fejeket vágnak le, meg harcot. Ugye mert volt részünk a történelem során, nem is kevés. És elmegy a 2 amerikai gyerek, ugye popcornnal, meg Coca-Colával beülnek, hogy megnézzék a filmet, és a film nem fogy se a kólából, se a popcornból, mert nem tudnak egyszerűen fogyasztani, mert letaglózza őket a film, és a film végén úgy jön neki a moziból, hogy megnézik, hogy hol lehet jelentkezni magyarra, mert akar a franc amerikai lenni, hogyha van ilyen nép is ezen a földön. A Gárda története tökéletes példája annak, hogy nem tudnak bennünket már eltaposni. Mindig félünk tőlük, hogy ezek olyan erősek. Hát mit tudtak kezdeni a Gárdával? Mindent megpróbáltak. Még meg se alakult, már támadták. Itt volt a Zsidó Világkongresszus, Tomlantos, mindenki. Titkos szolgálatok, bíróságok, média, politika, mindenki rájuk ugrott, és itt vagyunk. És így a Gárda tovább fog élni, mint ők. Éljen a Gárda! Kívülről nem tudnak szétverni bennünket már. Én meggyőződésem, hogyha Jobbik, a Gárda, a nemzeti oldal ezen a határozott, egyenes, tiszta úton, ez győzelemre visz bennünket. Kívülről semmit nem tudnak velünk kezdeni. Ha ütnek bennünket, attól erősebbek leszünk. Ha nem ütnek bennünket, akkor megjövünk föl, mint a talajvíz. Megőrülnek már tőle teljesen, mit kezdjünk ezekkel. Nem tudnak semmit. Egy dolgot tudnak, és ez az utolsó lehetőségük. Ők is tudják, mi is tudjuk. Ez lesz az utolsó, úgymond, küzdelem, vagy front. Az, hogy belülről próbálnak majd bennünket szétverni. Ez marad az utolsó lehetőség. Hogyan? Beépítenek embereket, bomlasztanak egymással, szembefortanak bennünket. Ez az egyik lehetőség. A másik, a bizalmi kapcsolatot, ami a szervezetek, a mozgalom és az emberek között kialakul, ezt megpróbálják szétzilálni. Ugye mi az országot járva, szélsőségesen, meg fasisztának, meg nem tudom, mindenki kiáltott pártként, a gyűléseinken csupa tisztességes magyar embert látunk.
És bízunk abban, hogy hát ennyi magyar ember áll mellénk, ennyi magyar ember áll mögöttünk, akkor igenis, hogy hát akkor minden rendben, a jó úton járunk. És bízom benne, hogy önök is, amikor találkoznak a gárdisták, a jobbikosokkal, akkor bízni tudnak bennünk, hogy mi ezt valóban komolyan gondoljuk. Ők ezt a bizalmi szálat akarják majd szétverni. Hogyan? Megpróbálnak lejáratni majd bennünket. Suttogó propagandával. Hát arra kérek mindenkit, aki velünk szimpatizál, legyen nagyon erős az elkövetkezendő néhány hétben, a választási kampány során, de még utána is majd mindenféle hazudozás lesz. A legrosszabbaknak leszünk elmondva. Én csak az európai parlamenti választásokból kiindulva tudom, hogy mi minden leszek. Hiszen mi minden voltam, vagy vagyok jelen pillanatban is. Én nagyon jól viselem az ilyen rágalmakat, mert nem tudom miért, így születtem. A feleségem, a szüleim már kevésbé, amikor azt hallják, hogy Marosán György unokája vagyok. Vagy azt terjesztik rólam, hogy cigány vagyok, mert túl sokat utazik ez a vonat gyerek, ez gyanús, ez a vándorlási hajlam benne. Mások azt mondják, hogy buzi vagyok. Ugye itt van egy jegygyűrű a kezemen, higgyék el, hogy ezt nem Terry Black-től kaptam, csak kisfiúkat sem Danikának hívják. Mások szerint zsidó vagyok. Interneten kering egy oklevél, amiben ugye a felnőtt zsidó válogatásomról tájékoztatja a család, Gabika, örömmel tájékoztatjuk a rokonságot, hogy Gabika felnőtt zsidóvá érett, és a hölgyek ne figyeljenek, hogy az urakkal a piszvárnál összefutunk, akinek jó a szeme, annak tudok bizonyítani. Van, aki szerint ez így együtt az összes, és még KGB ügynök is, meg Mossad ügynök is, meg CIA ügynök, mindennek ki vagyunk kiáltva. Morvai Krisztinát is szegényt, egy 3 gyerekes családon, egy egyetemi docens, egy magyar nőt, aki kiment és vállalta, hogy szembe fújják Gásmével, mert kiállt embereknek a jogaiért. Mi mindennek elmondták az európai parlamenti választásokat. És higgyék el, ő egy nagyon erős ember, de azért mindannyiunknak fáj az, hogyha hazugságokat hall. És hát mondjuk a Krisztina nagyon erős, tehát azért én emlékszem, az európai parlamenti választások előtt egész Budapestet néhány nappal a választások kiplakátolták, a következő plakáttal, rajta volt egy Krisztinának a képe, Morvai Krisztina, aláírás a nyilas Barbie, és ezzel egész Budapestet beborították egy nap alatt valakik. Nem írták alá, hogy kik, különféle sejtéseink vannak azért. Krisztinát megkérdezte a sajtó, hogy hát mit szól ehhez. Hát próbáljon valaki mondjuk Morvai Krisztinával ugye újat húzni, nagyon jól reagált, azt mondta, hogy hát köszöni szépen, hogy ennyi sokat dolgoztak az ő kampányáit, ez neki egy hatalmas megtiszteltetés, hiszen mikor mondták volna Lendvai Ildikóra, hogy Barbie. Nem szeretnénk sem kitüntetett helyet a világban magunknak, nem akarunk senkinek a földjén élni, senkinek a másnak a vizét inni, nem akarunk hiteleket, segélyeket senkitől, mi saját hazánkat szeretnénk, Magyarországot, ami a miénk, ezt szeretnénk újra birtokunkba venni. Szeretnénk megélni például, hogy egy nemzeti ünnepen ki tudunk menni jó ízűen a Kossuth térre ünnepelni. És ott nincs Gordon, hanem magyar emberek vannak. Ünneplőben ki tudunk menni, és mondjuk egy október 23-án jól tudjuk magunkat érezni. És nem kell gázárarcot vinni magunkkal, mert le fognak fújni. Ha úgy merül fel a kérdés, hogy lesz-e Jobbik-Fidesz koalíció, akkor a válaszom egyértelműen, hogy nem lesz. Ugyanis ahhoz, hogy két párt koalíciót kössön egymással, ahhoz az szükséges, hogy legyen egy közös kormányprogram, ami mögé jó szívvel az ember be tud állni. De a Fidesz nem tudjuk, hogy mit akar. Zsákba macskát árul. Nem tudom, hogy mit akar az államadósággal, a multinacionális tőkével, az izraeli felvásárlókkal, a cigány kérdéssel, az unióval, a számunkra legfontosabb kérdésekben vagy nem mond véleményt, vagy ha véleményt mond, az inkább letenni. Itt én nem látom a garanciát arra, hogy koalíció legyen, mi pedig pár bánsony székért nem fogjuk a programunkat feláldozni. Mi ezt a programot szeretnénk végrehajtani. Tehát koalíció nem lesz. Viszont, és még szeretnénk megnyerni a választásokat természetesen. Viszont, ha úgy merül fel a kérdés, hogy milyen lesz a viszony koalíciótól függetlenül a két párt között, akkor arra szintén van válaszunk, ez nem tőlünk függ, hanem a Fidesztől. Ha a Fidesz, akár kormányon, akár ellenzékben olyan politikát fog folytatni, ami az országnak az érdeke, ami a nemzetnek az érdeke, akkor nyugodtan aludhat felőlünk. Mi mindent, ami a nemzet érdeke, mindenféle ellenszolgáltatástól függetlenül nem kérünk semmiért, meg fogunk szavazni. Nyugodtan, bennünket kenyére lehet kenni majd akkor. De amennyiben a Fidesz sok 100 000 embert félrevezetve a parlamentben egy ilyen kis narancsos, nemzeti szín sziruppal leöntve, de ugyanazt a politikát fogja folytatni, mint az elmúlt 20 évben folytatott itt mindenki, és megint a haza kiárusítása, a mellébeszélés, a maszatolás, a kutyizás lesz a politikának a lényege,
akkor arra készüljön, hogy a legkönyörtelenebb, a leghatározottabb, a legkövetkezetesebb ellenségben fog ránk találni ott a parlamentben, akár kormányon, akár ellenzékben, mert még egyszer nem engedhetjük meg, hogy bárki, akárki ezt a nemzetet, ezt a népet félrevezesse, becsapja, mert nincs már annyi ereje, hogy még egy ilyen tragédiát átéljen.